Hello, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én Teee-I vagyok, és folytatjuk a Witcher 3-at. Ugye az előző részben befejeztük, illetve mi nem beszéltünk Olgirddel, de megszereztük az utolsó kívánságának a tárgyát. Mi is volt? A virágot kellett, aztán ugye volt feleségétől elkérnünk, vagy megszereznünk, úgyhogy az megvan. Csak mi nem vittük vissza. Úgyhogy ott hagytam abba, hogy vissza kell hozzá vinni. Ha minden igaz. Így van. Úgyhogy visszavisszük, de mielőtt visszavinnénk előtte, meg kell javítani ugye a kardunkat. Mert ugye itt a másik világban követtük a feleségét, rengeteget kellett harcolni, de nem láttátok volna, akkor nézzétek vissza az előző részeket. Szóval most kellene keresnem, valahol itt ki tudok jönni pont a másik irányba, remélhetőleg egy útjelzőt, megjavítjuk a dolgokat, hát mégse tudok ott kimenni, akkor lehet, hogy ott tudok kimenni. Megvigyük a dolgokat, már most ki tudja, mi lesz. Olgirddel. Bakker, itt se tudok, hol a túróba kell innen kimenni. Ja, tényleg, ahol itt volt a tolvaj. Valahol itt állt a ház oldalán, ahol beugrottam, de az hol volt vajon? Már nem emlékszem rá. Ott van valami. Itt van valami. Nagyon jó. Na, teszek mutatni és az utat, pedig ő itt állt. Na, király, szóval. Akkor hova kellene menni? Mi van nekem? Csak ez van itt legközelebb. Csak ugye... Igen, valahogy nem tudom, fel tudok-e menni itt a hegyeken, völgyeken. De már mindjárt kiderül. Már lefele azért könnyebb volt leereszkedni. Hát igen, ez az. Hát, hogy itt lesznek a bajok. De nem baj, Keszeg megmássza a hegyeket is. Hát, vagy nem. Vagy nem. Akkor bejut gyalog. Azaz, nagyon jó. Bakker. Jó, feljutottunk. Na, király, szóval, akkor itt is meg kell tudnunk, hogy Olgird hol van, mert azt mondta, hogy most meglátogatja, nem tudom kicsodáját. Mindegy, elmegy meglátogatni valakit. És majd Geri, hello, köszönöm szépen. Hello, Konaja, sziasztok. Sziasztok. Szóval előtte megjavítjuk a cuccainkat. És megkeressük Olgirdet. És majd kiderül, hogy mit kér, illetve mi történik most a harmadik kívánsága után. Hol van itt a... Hol van a kovács? Itt van. Hogy vagytok, skacok, mi újság? Már Bulldog, hello, szia. Javítsunk. Show me what you have in stock. Először is. Igen, múltkor szereztünk, ugye az előző részben van Viper a kardot. És ezt nem emlékszem, már ezt biztos, hogy nem itt fogom tudni megcsinálni a páncélosnál. Nem emlékszem, hogy hanyas szintől tudom én ezt használni. Igen, mert megkaptuk ezt az ásót ugye a gondnoktól, ami egyébként tölti az életünket harc közben. So long.
ami mondjuk egész jó, ráadásul többet is sebez egyébként, mint most az acélkarmunk, ami jelenleg be van rakva. 3-mal, és plusz 10%-ot igen tölt az életerőnkön, de nem, maradjon ez. Maradjon ez, ezt már úgyis a rúnával felturbóztuk, ugye, hogy a köszörükőből és a páncélasztalból a buff az megmaradjon végleg. Pillanat, csak azt akarom megnézni, hogy a tárgykészítés, ez a viparakard, ez hanyas szinttől elérhető nekem? Itt megtalálom. Úgy van. Mérgezett acélkard, aha. Mert ez sokkal többet sebez. 40 volt, 38-asok vagyunk. Jó. Na, azt majd megpróbáljuk megcsinálni. Ha szintet lépünk. 2 points, and be quick about it. Please, good sir, a bit of courtesy. So I look up, and Bob's your uncle. He downs half the barrel in one draft. Geralt, over here. Oi, wait your looks. Use the look of a man who knows how to drink. Thanks. Some other time. Hey now, don't make me beg. My treats. A tükrös már itt van. Meg is állította az időt. Én nem tudom ki ő egyébként, még azóta sem. Show off. Of course I am. Wouldn't you be? Vagy nem is tudod, hogy Time's mi ő. a marvelous plaything. And a great spice to use in gingerbread. So, you were listening. Indeed, occasionally I find time manipulation irresistible. Controlling it offers so many appetizing opportunities. Like spiking the soup of unsavory individuals with appropriately ghastly things. Who are you really? Gauntero Dim, also known... Not what I'm asking. Ah, so you'd rather know what it is I do. In brief, I give folk what they ask for. You might say, I simply grant their wishes. And drop them in a world of hurt. No, not I. That would be their poorly formulated wishes. I'm no cheat. I give folk what they want, nothing more. That they oft desire unworthy things, that is entirely the fault of their rotten natures. You're not human, that's clear. So what are you? A demon? A djinn? Do you really wish to know? Yes. No, Geralt. You don't. This one time I shall spare you and not grant your wish. All who have learned my true name are now either dead or have met an even worse fate. Yet I still need you. Hát mi ő? Nem mondja meg. You actually control time, or is this just some conjurer's trick? What difference does it make? A big one. Let us say time has always fascinated me. So I taught myself how best to use it. Why time of all things? Geralt, there are 4 dimensions. Length, width, height, and time. What would you have me fall in love with? Width? Come now. So, to what do I owe the pleasure? I wanted to congratulate you. You acquitted yourself splendidly with Olgierd. In fact, you've almost satisfied your debt. Was supposed to fulfill his 3 wishes. Did just that. This is where you remove the brand, 'cause we're even. Nearly. To fulfill the terms of the contract to the letter, you must do one more thing. Draw Olgierd to the Temple of Lilvani. We never discussed that. Oh, but we did. As a man of the world, you should know that every contract contains a catch or two. Small print, which, nevertheless, changes the ultimate meaning of the pact. Elképesztő. This applies to oral contracts as well.
Recall that I said, and I quote, "I believe, however, that all will end well, and once it does, we three shall meet and thank one another for the voyage we shared." End quote. Yeah, I remember. Fulfill your end of the bargain, and I will remove the brand. Jó, de hát egyébként még a virágot azt nem adtuk vissza That was neki. the last time you interrupted me while I was talking to someone. What the devil? Why is there a fly in my soup? Was waiting. Had an eye out for you. Didn't see you come in. How is it you're here? I'm a witcher. Superhuman quickness. Just one of my many qualities. Vigyázni kell ezzel a tükrössel, ez nem szórakozik. Ez rögtön Now kiszúrt a listen szemét. carefully. Tell your fakanállal. entourage to come to the Azt temple az of eget. Levani. It's south of here. Entrance is inside a cave. What's the commotion? Levani's temple. Got it? Aye, got it. Hold there! Your friend, the medic. She were here. Ask that you look in on her. Thanks. Ó. Oké. Igen, megkértük, hogy kutakodjon egy kicsit. Sani. Akkor előtte benézünk hozzá, mert elmegyünk Oldguildhez. Vagyis találkozunk vele. Úgyhogy, ja, menjünk oda Sanihoz. Kérdezzük meg, mit talált. Shani? Oh, Geralt. Good thing you're here. What happened? Somebody break in? This? No. Just getting ready to move. What? When? Where to? Not what I wanted to talk to you about. Or at least not only, but... I'm leaving, Geralt. The Eastern Front beckons. I'm Kedwin bound. Never mentioned you'd be moving. Any intention to either. I didn't know I would be. Found out this morning. 2 soldiers came to my door, said Redania needs me again. Couldn't turn him down. Just say no. Perhaps I could have. But I didn't want to. Treating the ill and wounded, it's my calling. No place I'm needed more than at the front. I understand. Any chance we'll see each other again? Someday, I'm sure. So, learn anything about Olgierd? Well, I abandoned the books quickly. Decided that if I was going to learn the truth, I'd need to find someone who knows him. Find anyone? Turned out I didn't need to look far. A colleague at the Academy, an assistant to Professor Permathine Shakeslog, claims Olgierd von Everett met with the professor multiple times. Apparently, Olgierd asked the professor to do some research. Professor got so worked up doing it, he went daffy. Started jealously guarding his notes. Wouldn't even let his assistant look at them. The professor. Where'll I find him? Here in Oxenfurt. Cloistered inside his house on Academy grounds. Mage hunters guard his door. Mage hunters at the door. He under house arrest? I can't say, really. Some of the faculty think him a traitor. Say he sold out to the hunters for a hefty pouch of gold. The assistant, on the other hand, insists the professor wants him there to protect him. I don't know what from. What's your guess? He's certainly useful to them. A specialist in black magic and the occult? Must be a trove of knowledge. If he's really gone off his nutter, I wouldn't be surprised to see them using him. Need to talk to this professor. We'll go together. Redanian guards all over the Academy. Doubt you'll get in alone.
Guards have never stopped me, you know that. Wound these, and I'll have to patch them up. Besides, we might run into a friend. Get inside free and easy. Jó, beszéljünk a professzorral. Igen, ugye láttuk az előző So how are things résznél, at the amikor a academy these days? You mean since Radovid shut it down? I mean, is it well guarded? feleségével beszélgetünk Olgírt. Many of the faculty Ugye fled to the ott far north. megidézett valamit, The braver ones stayed, but assumed the guises of tailors amikor and ugye Von felgyulladt a szobája. Why? Just curious. De akkor lett valaha hatatlan, Scholars nem seem tudom, ez to nem have derült ki adopted mage belőle. tactics. They in the same bind? So the Eastern Front, and then? Depends where they send me. Wherever it is, take care of yourself. Always do. So don't worry. Halt! By order of King Radovid, no one's allowed inside the academy. Not even lecturers? No one means no one. See, you've become quite the stickler, Norbert. You were much kinder when I was patching you up. By the way, how's your knee? Fine. Dandy. As if no arrow ever struck it. Consider yourself a lucky man. Because if I'd not decided to operate, you'd be a cripple to the end of your days. Bruno? Hey? Maybe we ought to let her in. She's a decent lass. Not like to steal nothing. All right. But alone, which will draw too much attention. I'd rather not get shite from the captain on his account. Here's what we'll do. I'll go in, then help you sneak in around the back. How? Don't know, but I'll figure something out. Usually aren't nearly as many guards on the riverside. Agreed. All right, let me in. Hát akkor nekünk más úton kell bejutni. Jussak be az akadémia területére. Mondjuk itt. Na vártok, hol vagyunk? Folyó felől. Jó. No, ha én ugrok egy fejest. Hát remélem, ki tudok mászni a másik oldalon. Jó. Ilyen szép fejes még soha nem láttam. Azt hittem, hogy beakadtam ott valahol útközben, de leesküvük. Itt nem. Itt már vannak valamik. Hát az Igni, azt szeretik. Hoppá. De nem olyan egyszerű bakken, rengeteg hátrányuk van. Bár ezért nagyot nem sebeznek. Hála az égnek. Jó. Na és akkor mi van itt nekem? Ja, itt most várunk kell, oké. Geralt! Psst! Are you there? Yeah, I'm here. Normál. Grab the line! Elég az. Where'd you get the Jó rope? az így nekem. Long story. But we've done well. Professor Shakeslock's house is at the end of this street. Így is voltak netes pillanatok azért. Doubt I'll be able to sweet-talk them. Been a huge help already, Shani. Thanks. It was nothing. Really. You'd have done the same for me. If you wish to see me again before I go, I'll be at home. Packing will take some time yet. All right. Oké. Be seeing you. Na, Sani legalább behozott ide minket. Keresd meg akkor a professzort. Nem kéne, hogy észrevegye? Jó, nem baj.
Adjunk neki, boszorkányvadászat megérdemli. Halljon meg mind! Anyád. Az. Jó, én is tudok ilyet. Jó. Dimetrium békül nem kell nekem, köszönöm szépen. Jó, nem kell semmi igazából. Felvehető cuccit nincs. Más. Locked tight. Need another way in. You leave a window open, maybe? Ablakot. Na, milyen ablakot? Hagyhatod nyitva. Melyik oldalon? És hol tudnék felmászni? Ott van itt egy létre. Nem tudom, hova megyünk. Hova kell most menni? Hol van itt egy ablak? Kenyér. Ó. Az... Ó, nyugalom. Visszamegyünk. Kellett nagyon megindult. Na szóval ide kellene átugrani. Vagy nem? Akkor én azt hittem, ide kell átugrani. Milyen ablak van nyitva? Kicsit meggyengült itt a szerkezet. Rá fogom olni a ház. Bakker rossz gombot nyomtam, nem ezt akartam. De nem baj. Na, bejutottunk. Vannak itt könyvek, nem kellenek. Viszont... Shattered mirror. No sign of impact. Probably not an accident. Shattered by a sound, maybe. Someone looking at it and scream. Julian Alboco's Lesser Key. Tomes about demons. Dusty as they come. Ez a tükrösről szól? Összegondolom, azt hiszem, hogy emberi lény, ez a csávó lehet neki, ha itt beszéltünk az előbb. Ki ő a sátán? Vagy most... Én először azt hittem valami Jean a 3 kívánságáról. Na jó, viszont lefelé lehet menni. Menjünk akkor lejjebb. Franco? Is that you?
Leave the bedpan in the usual spot. And take the platter. I shan't be eating today. Professor Shakeslock? Who the blazes? How'd you get in? Get out. I know nothing. Don't wish to know anything. Understand? No, no, no. Out! Not gonna hurt you. That demon sent you. I'm sure of it. What demon? Feigned ignorance. Please. You know. Gaunter O'Dim. Evil incarnate. He didn't send me, but he is why I'm here. I'm a witcher. Róla szólt ez a könyv. A mutant. Yeah. Akár mindjárt ránk fog omlani az egész ház. Came here because I need information. Think you might be the only man who has it. A witcher. Then it follows I needn't fear. I'm hardly a post-conjunction creature. What did Olgierd von Everec want from you? I curse the day I first set eyes upon the man. He appeared at my doorstep one day, offering a sack of gold were I only to find out who Gaunter O'Dim is and how to get rid of him. I agreed. Such matters are my speciality. And I needed the coin. I pored over countless tomes, delved into obscure incidents and analysed folk legends. I went so far as to travel to Nilfgaard, the library there, where at last I hit upon the mysterious entity's trail. There are records of encounters dating back thousands of years in many cultures under many names, but always as evil incarnate. In this land we call him Gaunter O'Dim, at times Master Mirror or the Man of Glass. In deciphering the ancient scrawlings I went blind, yet I learned a great deal. For example, that he plays with his victims and thrives on pacts above all else. Seemingly harmless contracts which drive their parties to madness. What's with the surroundings? These runes, what do they mean? They protect me. Here, evil cannot touch me. How do you know? Told me himself. Paid me a visit once. Fascinating meeting that was. I was blind already, but saw him clearly. He smiled at me. Said he was honoured I'd taken such an interest in him. He wished to thank me and explained he'd taken a similar interest in me. He drew the circle and said I'd be safe within it. His way of repaying me, you see. Ever tried to leave it? If you'd heard how he said it, you'd be as certain as I am what leaving would bring. Know anything else about the man? Gaunter O'Dim is no man. He is evil. Evil which Hello, assumes Manskát, various köszönöm forms. szépen a Forget következő about him szia. or die. You're alive. Alive? Yet I live in constant fear, born of what I've learned about him. De akkor ő tényleg, akkor ő valami sátán. Vagy az ördög, vagy én nem tudom, valami. Én először azt hittem, hogy Jean. Olgierd signed one of these pacts with him. Brilliant deduction. Have you guessed why? You must know that he came from a wealthy, influential line. He must have, if the family of his betrothed accepted him. Yet did you know his fortune soured? He himself became an outcast, impoverished. Iris's family, a powerful house, could not accept this, would not marry their daughter to a nobody. Olgierd wished to elope. The further away, the better. Yet Iris refused to cut her family ties. Quite the predicament. Indeed. Their luck turned yet darker when a wandering witch mentioned a solution. A man who would grant any wish. His name, Master Mirror. The rest follows naturally. Olgierd and O'Dim, a meeting at a crossroads, a wish, a pact signed in blood, and a price to be paid. Olgierd was to sacrifice one he loved. O'Dim delights in difficult choices. He knew Olgierd loved two in this world, his betrothed
and his brother, Vladimir. Olgierd chose, and soon thereafter married his beloved Iris, his fortune restored. Oh. So did Olgierd kill his own brother? No. Deduce, Witcher. Odim acts directly or indirectly. Olgierd merely signed the blood letter. The next day, his brother was dead. Igen, ugye az volt az első kívánsága, és az egyik 3 közül, hogy a testvérét próbáljuk szórakoztatni. Olgierd tell you all that? He had to. How else was I to diagnose his case? Make it sound like an illness. It is worse. Many illnesses are treatable, but play with evil, medicine can be much harder to find. Why was Olgierd out to get rid of Odim? He'd gotten what he wanted. Had he? His heart had turned cold as ice. His feelings for his wife, for whom he'd sacrificed his brother, had withered. He'd lost all he'd loved. Had he wanted any of this? No. Odim grants what you wish, not what you want. All who sign a pact learn the difference and die by it. Volt is ilyen No way to get filmskacok. rid of him. Kill him, you mean? Csak ott csaj játszotta az ördögöt. Semmit eszembe a címe. Ez is hasonló sztori Yet the volt. annals tell of a man who dissolved his pact by defeating Odim Ez in his most own olyan. game. Ugye ott is volt ez a 3 kívánság, amikor eladta a Odim lelkét a wields csávókkal. contracts, word traps, duels Mert meg of akart wits. szerezni egy lányt. Challenge him to such a duel. Nem tudom, mi volt a He'll címe. agree, and can be beaten. But remember, there is only ever one stake. The sole thing he truly desires. Human souls. Hát igen. Odim left a mark on my face. Any way to get it off? A mark? No mention in the tomes. Strange. Unless it will disappear once your pact is fulfilled. If I challenge him, end the pact that way, will it go away? That I do not know. The one man who succeeded bore no mark. Thanks. Helped me a lot. Good. Very good. Ah, to feel useful after so many years locked up, living in fear. Why, it's pleasance itself. Hoppá. Ajaj, kilépett a körből. Bakker is kitört a nyakát. Azt a mindenit. De abban a pillanatban, hogy kilépett a körből. Éve járt a varázskörben, jó ég. El kellene valahogy ezt majd intézni. Ezt az Odimot. Tehát... Jó, elvég megkaptuk a kulcsot, úgyhogy már nem kell kimásznom. Viszont... Jó, ha találkozunk Olgierddel a... templomban, de hogy jutok innen ki?
Nem baj, valahol kiugrunk. Igen, kijutni nehezebb, mert Sari behozott minket, csak ott kellett várnom a várfal mellett. és hopp, be is kerültünk. Na de, kijutottunk, úgyhogy meg kell nézni, hova kell menni. Hova kell jó messzire. Barlangromváros bejár remek. Jó, ide a Benkelhalmba akkor elmegyünk, még hozzá. Hát szépen hajóval elmegyünk ide a legközelebbi faluba. Habár itt a városnál is van egy. És itt van kikötő. Na, viszont innen pedig majd keszeggel megyünk tovább. Kíváncsi vagyok, hogy fogjuk itt elintézni az ördögöt. Vagy az ördöggel, vagy sátánnal, vagy nem tudom mivel az ügyeket. Mert nem tudom keszeget ide hívni. Nem tudok fütyülni. Valami gond van. Valami gond van. Azaz. Run, Roach. Show me what you got. Uha. Farkasokhoz nem megyünk. Milyen templom ez? Miért akar engem kiküldeni a kis térkép? Itt valami van? Hát nem a számszerűjét akartam használni. De se baj. És sötét van, te jó ég. Nem látok semmit. A reflex. Azt hittétek, beleesek, mi? Én is azt hittem, hogy beleesek. Nem tudom, hova megyek, vagy most mi van. Ó, jaj, itt vagyunk. Úgy van, hogy boss fight lesz, bakker. Be is esteledett, valamivel később. Olgír megjött. Strange choice of locale. Guessing there's a reason for it.
Wasn't me who chose it. I assumed so. But since we're here, I believe you have something for me. Fulfilled the third wish. How do I know this to be the rose? Very well might have picked this up at the Oxenfurt market an hour ago. Look closely at it. Got it from Iris. It was the last thing that bound her to this world. What? I think she loved you. Meant this as a Ja, token mi of mindig that szerette love. szerintem. She loved me. After all that's passed. Iris. What a mess we made of it all. If I'd only known then how it would end. What's happening? I feel as though a hot iron's pierced my chest. Sorry to have kept you waiting. So glad to see everyone's made. How do you feel, Von Everett? A little less troubled? Lighter in the heart? Or dim. What do you want? What do you mean, what? Your soul. You forget. The pact states you can take it only once you've fulfilled 3 wishes, and... And we stand together on the moon. Well, what do you know? What? No. We had a pact. The moon is there. There! Not here. I gave you what you wished for. Here, on the moon, our contract you fulfilled. Awesome. You cheated me. I never cheat. Wait. Do not interfere, Witcher. Remember what I did to the last fool who interrupted me. You grant wishes, right? Grant mine and release him. He must repay his debt. Let him go, and I'll take it on. We'll call it mine. You wish to give your soul for his? No, but we can play for them. I lose, you take mine and Olgiert's. But if I win, you release us both. What do you propose we play? Gwent? Ó, nem. Don't know. Maybe we can bet. Challenge. You know I'm good at accomplishing the impossible. Seen me do it. Quintel téthelyzetekben nem Very volt well. szerencsém, egyszer sem. But we shall do this my way. What's happening? You wish to play, so let us play. I shall tell you a riddle. Solve it, and both you and Olgierd will be free. Nem időre megy, remélem. And if I don't? Then we'll all 3 go for a wild ride. It's what you proposed, is it not? The riddle. Let me hear it. To all things and men I appertain, and yet by some am shunned and disdained. Fondle me and ogle me till you're insane, but no blow can harm me, cause me pain. Children delight in me, elders take fright, fair maids rejoice and spin.
Cry and I weep. Yawn and I sleep. Smile and I shall grin. What was that supposed to be? You tell me. What am I? Na, srácok? Lehet segíteni. Na, ki ő? Még ismételjük Didn't quite meg. catch the riddle. Mind repeating it? To all things and men I appertain, and yet by some am shunned and disdained. Fondle and ogle me till you're insane, but no blow can harm me, cause me pain. Children delight in me, elders take fright. Fair maids rejoice and spin. Cry and I weep. Yawn and I sleep. Smile and I too shall grin. Aha. Az a helyzet, hogy fogalmam sincs. You're going down. We shall see, my friend. You must find me before the sand in the hourglass runs out. Mit kell mondasz meg? Ready? Let's begin. De lehet kitükelmes a fedványok megfejtését. Jó, simán kitaláljuk. Valami pirosodjon már ki. Na jó, menjünk, nem tudom, valamerre menjünk, nézzük meg, hogy mik vannak itt. Itt úgy láttam, hogy itt nincs semmi. What is this place? You like it? Plenty more where it came from. Just remember, you must find me before time runs out. Hát jó, de legalább tudnám, hogy mit keresnek. Hoppá. Ja. Ja, hogy ja. Itt kísértetek lennek. Monsters weren't part of the deal. My world, my rules. Cry and I weep, yawn and I sleep, smile and I too shall grin. Something that repeats all I do? Maybe an echo? Echo. No dice. You can't possibly ogle an echo. Children delight in me, elders take fright, fair maids rejoice and spin, cry and I weep, yawn and I sleep, smile and I too shall grin. Damn it, what are you? Bakker, hát azt se tudom, merre menjek, annyi fel el lehet itt menni. Don't leave me here! Help me! Hol volt? Ja, ott vagy fent. Sani? Mit keres itt Sani? Eszem meg el. Help! Geralt! Save me!
Hát várjál, bakker, hát szaladok. Shani, hang on, I'm coming. Azt hittem lees. Ó, ez valami kamu. Hát nem egyszerű. Te tudod, Mecke? Hogy mi lehető? Van ötleted? Huha. Volt, nem volt itt valami piros valami? Nem, bakker. Jó, hát arról jöttem. És itt tudom, merre lehetne még itt menni. De ez nem jó. De hát...Ányolj. Úgy van egy másik út van. Fogalmam sincs. Az a gond, hogy nekem sincs. Most tudom, mit keressek, de nem is látok semmit, hogy meg tudnám vizsgálni. Ott talán van valami nagyon piroslik. Kell valami ízét adjál még nekem ide. Óriást, amit 20 perc megölni. Stench. Nem állunk jól, hát nem, mindjárt lejár az idő. Nagyon-nagyon nem állunk jól. What is it about swords that turns men into utter fools when they see what they're taking? Through howling winds, pouring rain, with their life hanging by a thread. Which reminds me, time is running out. Tényleg? De nem mond. Na nem mond, ott valami a fánál lehet, hogy van. Hinta. Children delight in me, elders take fright. Fair maids rejoice and spin. De milyen nagy ez a hely, bakker, hát... Like swings. Could be scary to old folk too. Doesn't fit the other verses though. To all things and men I appertain, and yet by some am shunned and disdained. Fondle and ogle me till you're insane. Oh, no blow can harm me. You're doing terribly. What could that be? Ne, hagyjál már békén, hát most nem ér... Basszus is, úgy van. As I see it, you will never... Milyen kardot? Ó, nem is tudom használni. Pedig mennyivel többet sebez. És 39-es szint kell hozzá. Basszus. Ez gond. Korgoldok, vagy mik ezek, basszus. És tudom őket sebezni. Most mindjárt meg is halok. Várjál, Kven. Hát... ez gond. De itt van valami. A family tomb. To all I appertain, by some am shunned and disdained. Could be family, I guess. Szia Zebóka, hello, hello. Else in the riddle, though. Repeat the riddle. To all things and men Hát, I lejárt az appertain, idő. and yet by... Game over. Ó, bakker. Meghaltunk. Game over, vége. Hát, köszönöm szépen, srácok. Nem, nyugi, jó, megpróbáljuk még egyszer. Nagyon nagy ez a hely. Nagyon nagy. De, jó, legalább most már nagyjából arra rájöttem, hogy igazából nem kell végig vizsgálódva szaladgálnom, hanem nagyjából itt a fényes helyekre kell itt elmenni. És akkor ott lesz valami. Azt hittem, hogy vizsgálnom kell. You like it? Mindent. De Plenty nem. more where it came from.
Just remember, Hogy nyugalom. Tehát you must ezek a find kis me lámpások before time vezetnek. runs out. Hol volt az egyik? Ott is volt valami, igaz? Nem is tudom. Valami, ami ki van világítva. Ott lehet valami. De már most tudtam volna. My world, my rules. Aha, igen, itt. Csillog-villog valami. Jó, ezt most azért nyomom le, mert lehet megy vele az idő is közben. Ezt már meghallgattuk az előbb, hogy a visszhang az nem volt jó. Nem tudom, erre mentem legközelebb, vagy mi a legutóbb, ugye ott volt Sani talán, vagy nem is tudom. Erre nem tudom mi van. Hát hatalmas ez a hely, bakker, itt megtalálni valamit. Mondjuk itt nem világít semmi. Jó, lehet, hogy a házhoz kellene elmenni. Ó, de mondjuk ott ja, Sani van itt, aha. Shani, hang on, I'm coming. Már lehet, ezeket érdemes lenne kihagyni. Nem tudom, cinematik alatt is telik-e az idő. I can't believe you fell for that. Nem baj, most jobban állunk. Abba a házba ott fent, ott nem voltam. Mondjuk itt sem voltam legutóbb. Mi van itt? Milyen barlang ez? Really, Geralt? Unable to resist a few shiny coins. Azt hittem valami nyom van itt. Expected more of you. Especially since time is short. Mondjuk azt a Viper kardot, azt jó lenne felvenni. Hol vettem én azt fel? Arra is fénylik valami. Igen, az a hinta volt, de nem is megyek. Most nem vettem fel a kardot. Awful. You're doing terribly. Remember. As I see it, you will never fall. Mekkorát is sebeznek. Bakker, azt hittem mögé, vagy mellé fogja fújni. Jó, hát akkor az nem az volt. Menjünk itt fel. Nem tudom itt mi van. Be tudok menni be? Nem látok semmit. Piroslik valami itt?